Jó napot kívánok, Erdész úr! Jó napot kívánok! Vizsgára jelentkezem. De engedélyt megadom. Köszönöm. Tessék, parancsoljon. Mit csinál? Megint! Mit csinál? Mit csinál? Már nem is jó kezdtem a munkát. Ne féljen tőle, ember, ne féljen. Kezdj el még egyszer. Már megint baj lesz így, ha nem jó csinálja. Megint baj lesz. Kezdj el. Elnézést kérek, Erdész úr, ne bántson. Még egyszer. Ne bántson. Mi van? Itt nincsen ilyen, dolgozni. Kezdj el a munkát. A vizsgát megkezdem. A vizsgát megadom. Egyet alulra, egyet fölülre. Köszönöm. Mit csinál már megint? Mit csinál? Mit csinál? Nem lesz így jó! Kezdj el még egyszer! Keljen föl! És kezdj el a munkát, ne ríjon, dolgozzon! És sose lesz havalni. Egyet alulra, Igen? meg még egyet fölülre. És akkor Van még 1 perce. Szétasadjon a fa. megütöm. Fölülről. Erdész Hogy úr. tanítottam magának, uram? Levegőre, has ki, ütni lefele. Erdész úrnak jelentem, munkát elvégeztem. Szép volt, uram. Ön egy favágó. Ezért még ezt megkapja utoljára. Két jó volt,